A klub részéről beszámoltak róla, hogy mi minden szólt ön mellett, egy picit megfordítanám. Önnek mi volt vonzó a Diósgyőri projektben? Néhány dolog, mindenekelőtt az ország, a klubban rejlő lehetőségek, ami hatalmas, a szurkolótábor, a klubnak a története, a hagyományok. Mindig öröm olyan klubhoz érkezni, ahol hatalmas ambíciókkal találkozom. Néhány szóban összefoglalva, ezek voltak a legfontosabbak. Komoly feladattal kezd rögtön a Puskás Akadémia ellen. Hogyan tudta felhasználni ezt a 3 napot? Volt ideje kifejezetten az ellenfélre is készülni? Természetesen 3 nap alatt nem egyszerű felkészíteni a csapatot, nem könnyű nagyobb változásokat létrehozni. Vigyázni kell, hogy ne túl sok információt adjak a játékosoknak, és a legfontosabb az, hogy tiszta elképzelésem legyen erről a mérkőzésről. Legfontosabb volt motiválni a játékosokat, visszaadni nekik az önbizalmukat, hiszen negatív eredmények után ezt elveszítették, de őszintén szólva izgatottan várom ezt a találkozót. Egy régóta edzősködő szakembernek is nehéz olyan csapat ellen játszani, aki vezeti a bajnokságot, de más szempontból viszont jó, mert motiváltak vagyunk, mindenki motivált egy ilyen esetben. Nincs különbség, úgyhogy próbáljuk a saját előnyeinket kihasználni. Annak ellenére, hogy játékosként nem futott be komoly profi karriert, edzőként már jelentős tapasztalatokra tett szert. Az eddigi benyomások után hogy várja az itteni bemutatkozást? Igen, ahogy mondtam, izgatottan várom a debütálást. Hiszek a játékosaimban, hiszek abban, hogy mindent megtettünk az elmúlt 3 napban. És legfontosabb először az, hogy motivációt adjak a játékosoknak, hiszek bennük, és ebben a 3 munkanapban megpróbáltunk mindent megtenni azért, hogy felkészüljünk erre a mérkőzésre, és igazán hiszek abban, hogy mindent megteszünk azért, az eredményt, amit szeretnénk.